Sziasztok, Horváth Dani vagyok, és a mai epizódban Lilafüredre látogatunk el, pisztrángot fogunk fotózni, csónakázni fogunk. De csodálatos, ezek a magas hegyek, ezek a szép fenyőfák, tehát teljesen fordítva van, ők meg onnan ide jönnek, hogy milyen szép, Lilafüred, jaj de szép. Mi meg oda kimegyünk és akkor elcsodálkozunk rajta. Jó egymás tájait megnézni. 1900-as évektől Lilafüred. Erzsébet nevű hölgy, akiről nevezték Lilafüredre. És azelőtt hámor, alsóhámor és felsőhámor volt. Hát ami tudnivaló itt, hogy itt van egy Szeleta barlang, ami ősember barlang, tehát ez egy híressége. Van másik két barlang, még az egyik egy sima kis cseppkőbarlang, a másik a Szent Anna barlang, az pedig egy méztufa barlang. Mielőtt nem épült fel, 1930 előtt is már itt nyaralótelep volt, Miskolcnak egy nyaralója volt ez. Volt egy palota, úgy hívták, hogy Weidlich palota. Hát ez most egy el van törpülve a palota szálló mellett, de 1920 és az előtt még az volt itt, az uralta ezt a völgyet, a Hámori tó mellett. Hámori tó az a nevét a Hammer szóról kapta, ugye is ez kalapács, és ugye a ide költözött németek csináltak ebből itt tavat, ebből a kis Garadna völgyben folyó kis patakocskát felduzasztották, és itt kalapács működéssel dolgozott ez a malomkerék, és innen nevezték Hammeri tónak, ugye kalapácsos tónak, hát így lett aztán magyarul Hámori tó belőle. Mai egészségügyi szempontoknak nem felelne meg, de akkor keményebb emberek, szikárabb emberek éltek, mint ma. A mai pettyűtt emberek már nem mennének bele ebbe a hideg vízbe, de akkor vidáman lubickoltak felnőttek gyerekek a Hámori tóban. Meg hát több József Attila is, ő meg itt írta az ódát. Neki is, ha majd fölsétálnak oda a vízeséshez, a kövekre le vannak téve a versei, és a köveken lehet olvasni. Hát csodálatos. Ha csak tehetem, senkit nem engedek úgy elmenni itt. Annak kötelező csónakázni. Addig dumálok, addig magyarázok nekik, hogy csak jöjjenek. De aztán a vége, mikor meg jönnek ki, jaj, de aranyos ember, hogy meggyőzött. De jól tette, hogy nem engedett tovább menni. Meg ugye van egy csodálatos pisztrángtelep, ahol legalább 5 féle pisztrángot tenyésztett ki a Hojcsi Gyuri. Megérkeztem a Lilafüredi pisztrángoshoz, és mielőtt a telep lelkével, Hojcsi Györggyel beszélgetnék, pár szóban elmondom, hogy mit kell tudni erről a Lilafüredi pisztrángosról. A Lilafüredi pisztrángtelepet még 1932-ben a Magyar Királyi Erdőigazgatóság építette. A mai napig hagyományos technológiákat alkalmaznak, és a tavakat, amiben a pisztrángok vannak, most is a helyi forrás látja el friss vízzel. Viszont volumenben olyan nagyot fejlődött az évek során, hogy a kezdetekben még 1,5 tonna volt a kapacitásuk, most pedig már 60 tonna pisztrángot tudnak tenyészteni. Jelenleg a pisztrángtelepen vagyunk, ahol a halsütöde is van, ami 30 éve várja az ide látogatókat. Itt közben a pisztrángok ugrálnak fel mögöttem, úgyhogy ne lepődjetek meg, hogyha ezen a kis hídon átugrik egy pisztráng. Egyébként ebbe az étterembe 150 főt tudnak leültetni, és a sült pisztránktól elkezdve a füstölt pisztrángig mindent meg lehet találni, ami pisztránggal kapcsolatos. A telep működtetése nem egy álommeló, nem lehet elmenni nyaralni. Hogyha vihar van, akkor éjszaka kétszer is le kell jönni és megnézni, hogy a falevelek nem sodródtak be az oxigén szivattyúba, mert hogyha igen, akkor elpusztulnak a halak. Na de most nézzünk szét a pisztrángtelepen, ahol egyébként már a CNN is forgatott. Egy év alatt megépítették a
az első 5 medencét, és ennek a szérűnek a helyén egy keltetőházat, és azóta azt lehet mondani, hogy szinte folyamatos a termelés. Hát jelenleg itt 3 fajt tenyésztünk, az őshonos, Európában őshonos sebespisztrángot nagyobb mennyiségben már csak mi szaporítjuk itt, és teljes vertikummal vagyunk, tehát ez azt jelenti, hogy anyaállomány, ikra, ivadékkeltetés, vagy ikrakeltetés, ivadéknevelés egészen a piaci halig, mivel mi nem alkalmazunk hormonkezelést, ezért minden héten minden anyahalat kézbe veszek, és megnézem, hogy van-e nála érett ikra. 2-3-4 kg-os anyahaltól 4-5 ezer ikrát tudunk lefejni, de egy 5 kilós kétes akár 10 000 darab ikrát is leadni. Aztán amikor kikelnek a kis halak, még 3 hétig pihennek a keltető edény alján, azután felúsznak a felszínre, beleharapnak a levegőbe, megtöltik az úszóhólyagjukat, és kezdjük el őket etetni. Ilyenkor fél óránként etetjük a kis pisztrángokat. Ugye egy édesanyja a gyermekét 3 óránként szoktatja meg, ezeket fél óránként meg kell etetni, mert ezek ragadozó halak, ugye? Tehát az őshonos sebes pisztráng mellett van a szivárványos pisztrángunk, a szivárványos pisztrángból úgymond 3 törzs található. Van egy Kamloops törzs, ez egy Kanadából származó törzs, ezek októberben ikráznak, van egy Steelhead törzs, egy acélos fejű törzs, ezek januártól májusig, és van az aranypisztráng, az januártól február végéig, március elejéig adja az ikrát. Hát látunk mellette egy-két ilyen tigris pisztrángot is, ezeket én követtem el, a sebes pisztrángot és a pataki szajblingot kereszteztem össze. Ez egy fajhibrid, ugyanúgy, mint az őszvér, tehát a lónak és a szamárnak az utódja. Ezek meddőhalak, tehát tovább nem lehet szaporítani. Nekünk folyamatosan vannak itt kutatásaink, kísérleteink. Ez is alapul szolgált, ez a meddőhal egy kutatás, az a Gödöllői Szent István Egyetem halas tanszékével csináltuk, ős ivarsejteket ültettünk be ezekbe a halakba. Európában nekünk sikerült először. Egyébként kétféle módon etetünk, részben így kézből, részben pedig itt vannak a tavak fölött ezek a pálcás önetetők. Ebbe kimérjük a takarmányt, belelóg egy kis pálca rajta, egy kis fehér golyócska, és a halak kipofozzák belőle a takarmányt. Kézből azért szeretek etetni, mert akkor ráadásul jobban szemrevételezi az ember a halakat, látjuk, hogyha sérülések vannak, vagy bármi probléma lenne, akkor lehet őket egyszerűen kezelni, vagy meg lehet előzni esetleg egy nagyobb betegsége elterjedését. Ez Közép-Európában egy egyedülálló ilyen rendszer, 3 medencének a vizét forgatjuk össze, részben egy mechanikus, részben pedig egy baktériumos víztisztítás történik itt náluk. Minden egyes medencét ki szoktunk messzelni. És ez a mész egy nagyon jó fertőtlenítő, egy természetes anyag úgymond, és szerencsére nem igen fordul elő betegség nálunk. 1 köbméterben olyan 25-27 kg-nyi hal van, ez még azt lehet mondani, hogy tűrhető. Nyugat-Európában, Dániában vannak olyan pisztránytelepek, ahol egy köbméter vízbe 100-120-150 kg halat is nevelnek. Itt inkább az utóbbi időszakban a madarak a probléma, különösen a szürkegém. 10 évvel ezelőtt itt a hegyek közt nem láttunk szürkegémet, most meg napi szinten 10-20 darab szürkegém jár ide, azért van ez a háló is, ugye ez egy gázló madár, itt nem tud bemenni a tóba, mert ugye itt 1 méter 20, 1 méter 40 centis, de a széléről kiszedegetné, de ezen a hálón nem tud átnyúlni. Most pedig pisztrángokat fogunk fotózni, és hogy ne vigyünk be semmilyen vírust a pisztrángokhoz, ezért le kellett fertőtleníteni nem csak a kezemet, hanem a kamerát is, az állványt is, de most nézzük, fotózunk pisztrángokat. Sose készítettem még víz alatti felvételeket, pláne úgy, hogy ezek nagyon kicsi medencék, itt nem lehet merülni. Úgyhogy az Olympus TG6-os akció víz alatti kameráját használtam, ami kifejezetten erre a szituációra alkalmas, és a Jobynak a telepodját, ami inkább egy ilyen továbbfejlesztett selfie stick, de én most befogtam erre a munkára. A fő gondom az volt, hogy wifi hiányában nem tudtam szinkronizálni a mobilt a kamerával, úgyhogy teljesen vakon kellett fotózzak. Beállítottam sorozatlövésre, és így készítettem a fotókat. Elég sokszor kellett próbálkozzak, mert többször nem voltak fókuszban a halak, és nagyon sokszor nem jól tartottam a kamerát, úgyhogy teljesen ferdék lettek a fotók, de itt láthatjátok, hogy milyenek lettek az elkészült és a használható fotók.
A friss pisztrángokat ezekből a tavakból szedik ki, és innen mennek a sütőbe. Egyébként hihetetlen nyugalmas ez a hely, nem is akarok elmenni innen. Annyira jók az illatok is, ahogy a pisztrángokat füstölik. Egyébként háromféle pisztrángot lehet itt fogyasztani, a rántott pisztrángot, a fokhagymásat és a füstölt pisztrángot. Egyébként kicsit olyan érzésem van, hogy be van borulva az ég, mint hogyha valami tájföldi rizsföldeken lennénk. Lövök még pár szép képet, mert most nagyon szép szort fények vannak. Utána megyünk át a másik étterembe, és végén, hogyha nem esik az eső, akkor vissza a Hámorítóhoz, ahol naplementébe jó lenne egyet csónakázni. Ez a kis street foodos kaja, meg a pisztrángötös napoknak az új kajái, egyszerű, de új kajái is már egyszer csak véges lett, akkor szerettünk volna egy magasabb szintű éttermet nyitni a saját halainkból, ami azt hiszem, hogy minőségű hal. Itt a Bükk kristálytiszta forrásvizet táplálja a legjobb kajákkal, és egy olyan éttermet, ahol saját fűszerkertünk van, saját kovászos kenyerünk, a desszertjeinket is mi sütjük, és természetesen szálkátlanított filézett halakat. Ugye itt egészen más jellegű konyhát kell, az egyik legmodernebb eszközöket használjuk. Ugyanúgy itt vagyunk a Bükk szívébe, tehát gyönyörű erdei környezetben, hátul a konyhán meg minden kézműves. Tehát mi nem dolgozunk ilyen metrós, teszkós, fagyasztott dolgokkal, itt csak friss dolgok vannak, saláták. A salátáinknak a nagy része Hernát-Szent Andrásról, a biokertészettől kerül ide, illetve hát, amit mondtam, hogy a fűszernövények azok sajátok, illetve a többi zöldség meg általában termelőktől vesszük közvetlen. Van egy olyan termelő, aki csak a karalábé karfiol, pagoda karfiol, ilyeneket termeszti, az tőle. Van egy olyan, aki 14 féle hagymája van, és azokat, és van egy beszerző legényünk, aki egy zöldség kereskedése van, és akkor ő ezeket fölhajtja, és akkor hozza nekünk hetente kétszer, naponta egyszer-kétszer hozunk le friss filét. Most is azért szaladtam előre, hogy az aranypisztráng filét, illetve a szivárványos pisztráng filét lehozzam a konyhára. Kis étterem és speciális, tehát elsősorban halételekkel, de mindig van egy olyan ételünk, ami nem hal. Most jelenleg egy ilyen szarvas vadasan van, magvas túrógombócokkal, háromféle magokkal. Mindig van egy-két vegán kajánk, egyre többen vannak ilyenek. Próbálunk odafigyelni arra, hogy gluténérzékeny, laktózérzékeny, stb. Ezeket is desszerteknél is, tehát már odafigyelünk az ilyenre is. Tudjátok, hogy én nagyon szeretek természetes fényekkel dolgozni, és nagyon szép volt az idő, így itt is így fotóztam. Kiválasztottam a különböző helyszíneket, ahol különlegesebb háttereket találtam, például ezt a hordót, de egyébként az asztalnak a hátterét is nagyon szerettem, így itt is készítettem fotókat. És amit még szeretek, hogy szeretem becsalni az étlapot, az evőeszközeket, ezek is jól tudnak mutatni, így itt van pár kép erről is. Hát elég szomorúan hagyom itt a vendéglőt, nagyon-nagyon finom volt minden, nagyon jó a hangulat, ezt nézzétek. Itt csorog a patak a háttérben, most viszont még naplemente van, úgyhogy visszamegyünk a Hámorítóhoz, ahol csónakázunk egyet. Hogyha tehetitek, mindenképpen jöjjetek el ebbe az étterembe, mert annyira gondosan odafigyelnek mindenre, és olyan ízek vannak, olyan halak, amit még nem ettem, úgyhogy mindenféleképpen próbáljátok ki.